Három fegyveres börtönőr kísérte a tárgyalóterembe a szexádi gyerekgyilkosság vádlottját. K. Dániel és a meggyilkolt 6 éves Leonetta ügyében most ült össze másodszor a bíróság. Az első ülésen a vádlott csak részlegesen ismerte be a tettét, azt nem tagadta, hogy szétverte a saját unokahúga fejét egy térkővel, azt viszont igen, hogy beledobta a patakba az akkor már élettelen testét. A kislány halálát végül fulladás okozta. Az ügyet zárt ajtók mögött tárgyalják, így védve a kiskorú áldozat személyiségi jogait. Most a vádlott családját is beidézte a bíróság. Ők azóta tanúvédelmi programban vesznek részt, ezért elköltöztették őket Szexádról. A 19 éves gyilkos édesanyja azt mondja, alig tartja a fiával a kapcsolatot, mert neki és saját magának sem tud megbocsátani a történtek miatt. Ugye a Leonetta egész nap velem volt, aznap játszott az unokámmal velem, adtam neki enni. Előttem van minden, hogy mit kért tőlem. És utána 3-4-kor mondta, vigyem magammal, és nem vittem. Mondtam, Leonetta, most már nem viszlek, menj anyádhoz. Mondtam, az anyának fog megmarni, mert megyek az iskolába. Ha én elviszem, akkor nem lett volna ez. Akkor nem kellett volna a kislánynak se meghalnia. Leonetta édesapja továbbra is biztos abban, hogy a gyilkosságról tudott, vagy akár részt is vett benne a vádlott testvére is. Azért gondolja ezt, mert a fiú a rendőrségen részletesen leírta, hogy milyen állapotban volt a holttest a patak partján, ehhez pedig szerinte látnia kellett még a rendőrség kiérkezése előtt. Ő olyan konkrétumokat mondott el, ami tény is valóság, ahogy megtaláltuk a kislányomat halval, meg ahogy szép volt verve a feje, meg hogy hiányos volt a bügyéje, az is igaz. Meg hogy bokáig le volt róla húzva a nadrág, az is igaz. Igaz. Csak ezeket csak akkor tudhatta, hogy... Ezt csak akkor tudhatta, ha a K. Dániel elmondta neki, vagy pedig a helyszínen ott kellett, hogy legyen. Csak is úgy tudhatta ezeket, másképp nem tudhatta. Az ügyben még több tárgyalás várható, K. Dániel pedig, mivel a gyilkosság idején még nem töltötte be a 20. életévét, legfeljebb 18 év börtönt kaphat.